Tokaji Asszút szinte mindenki ismeri, a fordításról azonban ez már nem mondható el. Nézzük meg, mi a különbség. Mielőtt neki kezdenénk, egy gyors ismétlés, hogyan is készül a tokaji asszú. A külön gyűjtött asszúszemeket erjedvű mustba vagy friss borba áztatjuk. A fordításhoz az asszúkészítés után a préselésből visszamaradt asszúszemeket használjuk, és ezt öntjük fel újra erjedő musttal vagy frissen kifort borral. Ugyanúgy áztatjuk, mint az asszúkészítés során. Ez egy nagyon fenntartható borkészítési módszer, mert bár ezek az asszúszemek már nem annyira koncentráltak, mint az elején, de még mindig nagyon sok értékes ízanyag van bennük. Az eredmény egy sokkal könnyedebb, kevésbé édes bor. Kóstoljuk meg! Illatában is inkább a virágos gyümölcsös jegyek dominálnak, még egy csipetnyi citrusosság is felfedezhető benne. Szájban egy nagyon üde, friss, vibráló bort kapunk, amely nem annyira koncentrált és nem annyira édes, mint az asszú. Citrusokkal, grapefruttal, narancsvirággal, barackossággal és természetesen a botrytisra jellemző finom kesernyésséggel találkozhatunk benne. A fordítás remek választás a mindennapi borozáshoz, hiszen könnyedsége révén sokoldalúan párosítható nem csak édesételekhez, hanem sósételekhez, ázsiai fogásokhoz is. Ha még nem kóstoltátok a fordítást, mindenképp érdemes kipróbálni.